Sziasztok! Először is mindenkinek kellemes nyarat kívánok, hiszen megkezdődött, június 4-e van. De miért is gyűltünk ma itt össze? Továbbra is vágás nélkül, elsőre, hogy sikerül, olyanok lesznek a videók. Ezt szokjátok meg, nincs időm kedven vágogatni, újra venni. Mi történt? Volt egy BL döntő, az Arsenal kikapott, a Párizs megvédte címét. Gratulálok nekik! Erről most többet nem szeretnék. Nem fáj már annyira, de értsétek meg. Mi történt még? Petivel nyertünk egy sörpong-bajnokságot. Itt ékes bizonyítéka, bár nem írtak rá semmit, úgyhogy mondhatnátok, hogy megvettem a Horfer serlegben, de nem. Köszönöm szépen, ennyi volt a mai adás. Csak vicceltem. Egy hét múlva kezdődik a világbajnokság. A 23. világbajnokság, amelyet Amerika, Mexikó és Kanada rendez közösen, az első olyan VB, amit 3 ország rendez. Ami még nagyon érdekes ezzel kapcsolatban, hogy először lesz 48 csapatos a torna. Ami nagyon érdekes, hogy megint nem jutottunk ki. Se az olaszok, se a piros-fehér-zöldek, se a zöld-fehér-pirosak. Ennyi, ezeknek nem ment most. Amerika fog rendezni 60 mérkőzést, Mexikó és Kanada 10-10 meccset kap. Érdekes lesz, ugye egészen más időzóna, úgyhogy nagyon sok meccs lesz nekünk éjszaka. Azért az este 9 vagy a 10 órási sávba próbálták a legjobb meccseket betenni nekünk, de a csoportkör harmadik fordulója az ott bajos lesz a meccsnézés, így előjáróba. Ja. Úgyhogy ezt jöttünk most egy kicsit kibeszélni, lesznek játékok, vannak játékok, ezekről szeretnék egy kicsit beszélni, kedvet csinálni, vagy elvenni, érted? Hát így. Tudtátok, hogy egy olyan csapat van, amely mind a 23 VB-n részt vett? Gondolkodj, ki lehet az? Lejárt az idő, Brazília. Ez a VB 4 csapatnak viszont az első, a létszámbővítésnek köszönhetik szerintem, nem a teljesítményüknek. Nem néztem utána, bevallom, nem volt erőm leülni egy üzbég, vagy Jordánia, vagy Zöld-foki szigetek. Róluk tudok sokat, mert az Élu is annól a vidében egy nagyon jó csatár volt, kiváló képességekkel rendelkezett. Nem tudom, hogy ott lesz a Luluka. Illetve Curaçao. Róluk láttam egy videót, egy 10 perceset, hogy ők igazából holland gyarmat és hollandok. Lehet, hogy ők még valamit. Na, nem tudni. Szóval, ja, 48 csapat. Nem sorolom el őket, mert nem is tudom. 2 azért az ilyen eseményeken azért az elején lemorzsolódnak azok, akik na, érted? Tudod, hogy miről van szó. Itt inkább kiemelnék pár csapatot. Lesznek végig egyébként fogadási tippek is. Itt most előjáróban, hogy az outright fogadásoknál vagyunk. Lehet tippelni, hogy ki nyeri a VB-t. Na most én ide 4 csapatot fogok megtippelni. Mindegyiket 2000 forinttal fogom rakni. Lesz erről egyébként Excel, győzelmeimről, vereségeimről, plusz-minusz. Tervezgetem már a dolgokat, készülnek a dolgok. Hát kit említünk először? Az EB győztes spanyolokat. Akik egybe vannak, bazd meg. Jó csapat, de nem szeretem őket, úgyhogy én nem szeretném, hogy ők nyerjék a VB-t. De hát nem az lesz, amit én szeretnék, ugye, ezt így előjáróban. Jó az egység. Kiemelni játékost. Jamalt. Érdemes vagy a... Most a Nico Williams az EB-n kurva jó volt. Most azóta játszik-e egyáltalán rendszeresen, nem tudom. Szerintem ők azért így érted. Rájuk van a legkisebb szorzó egyébként
VB győzelemre. Menjünk tovább. 4 éve döntő, azelőtt győzelem. Franciaország. Deschamps szerintem utolsó VB-je. Kantét elvitték. Nem, egybe vannak ők is. Hát, ja. Az a helyzet, hogy a csoportkörtől függ, hogy melyik csapat, melyik ágra fog kerülni a kiesése szakaszban, úgyhogy itt most ha 8 döntőben nem is, érted, lehet ez a 2 döntő találkozik a 4. döntővel, aztán Lutri, ennek így pontosan nem jártam utána, mert elkezdtem mozgatni, azt a szemem így elkezdett begolyózni, úgyhogy kinyomtam, és akkor most jön már szerintem az esélyeseknél, de otthok alapján nagyjából így van sorba. Esélyese szerintem ennek a világbajnokságnak, és most lehet sokan meg fogtok kövezni, Angilali. Most ez lehet annak köszönhető, hogy nagyon sok angol focit nézek, tudtad? Rájöttél a Fantasy Premier League-ből. De én most úgy érzem, hogy a Tuchel nem egy beépített kém, aki tönkre akarja tenni az angol futballt. Szerintem van szakmai háttere, most a meccseiket nem olyan gálákkal, mint régebben szokták az angolok, nyerték meg a selejtezőkbe, vagy barátságos meccsen nemrég kikaptak ugye valakitől. De én érzem azt bennük, hogy ezen a VB-n ők odaérhetnek. Érdekes lenne, coming home. Én azt mondom, hogy fogadok rájuk egy 2000-essel. És az utolsó tippem Portugália. Ronaldo miatt? Figyelj, én nem bánnám, én kimondom, Messit jobban kedvelem, mint Ronaldót. Messinek összejött 4 éve, most legyen az, hogy Ronaldónak összejön. De ha ez meg is történik, nem úgy fog, mint a Messinek, hogy ő vitte azért nagyjából a VB címig a csapatot. De gyönyörű lezárása lenne szerintem egy karriernek. Tudom, hogy még ott az hasi fájdalmaim mellett való elfocizgat a Ronaldo, és komolyan veszi. Pont belefutottam, azt küldtem is a srácoknak, a Al Hilal-lal játszottak, és a kapus, a Beto beütötte a saját kapujába, hát én ilyet még nem láttam. A VB-n is mindig vannak érdekes dolgok, gondoljunk csak az érdekes bedobásra. 4 éve volt, vagy már lehet 8. Sikersztorik, felemelkedések. Szóval ja, Portugália így a 4. tippem. Ha ebből a 4-ből valamelyik megnyeri, akkor pluszos már ez a fogadási rovatom. És akkor itt van még 4 csapat, akit felírtam, de rájuk már nem fogadok. Ugye a németekre van 14 és feles. Én nem érzem most bennük az erőt. De egy VB-n azért nem szabad őket leírni, de én nem látom jönni, hogy ezt itt ők belerúgnak a labdába úgy komolyabban. Ugyanide tettem Hollandiát is, akik jóval gyengébbek, mint 2010 óta, a Snyder-Robben generációt. Jó csapatuk van mindig, de úgy nem tudnám elhinni róluk, hogy ezt a VB-t ők megnyerik. Így itt a másodvonalasok, így negyed döntőig eljönnek. És ide felírtam még a 2 dél-amerikai szupercsapatot, Argentinát és Brazíliát. Na most Argentinát Messi már nem fogja elvinni odáig, és nem látok más olyan játékost, aki erre képes lenni, aki a hátára veszi a brigádot, és megcsinálják. 4 éve gyönyörű volt, ez most nem az lesz. Illetve Brazília, ugye, Neymar, Les Dance, Ancelotti, nem. Én most kimondom, általában a braziloknak szurkolok a világeseményeken, most ezt a rangjukat is elvesztették nálam. Nem tudom szeretni őket, nekem Rafinha se szimpatikus. Neymar az lenne, de szerintem nem is lesz kezdő.
Gabriel most egy kicsit a bögyönben van. Ancelotti papát szeretem. Még annól a Milánban, nagyon régóta ismerem őt személyesen. Ja, úgyhogy őket még így ideírtam, hogy megnyerhetik, de nem hinném. És akkor meglepetés csapatnak is felírtam 3-at. Ugye, akik rendezik, ott azért szoktak kicsit komolyabbra veszik a figurát. Esetleg megtolják úgy őket, mint annó Dél-Koreába. A dél-koreaiakat. Úgyhogy ideírtam USA-t meg Mexikót. USA-ban azért vannak olyan játékosok, akik Puliszikék, McKinnik. Lehet ebből valami jó. Mexikóból egy csatárt ismerek, tulajdonképpen gondolom, hogy Chicharito meg a Vela már nem játszik, úgy Márquez már nem szűr. Ami az érdekesség még, hogy ugye Mexikó-Dél-Afrika lesz a nyitó mérkőzés jövő héten ilyenkor 9 órakor. Ez volt a 2010-es VB-nek a nyitó meccse. Csabalala bedurrantott a Dirdur Kandur. És felírtam még, nem leszek népszerű, a törököket Güler jobb, mint Szoboszlai. Ezen a VB-n kiderül, hát nem, mert a Szobi nem lesz ott. De ja, őket úgy egy kemény csapatnak gondolom. Bevallom, nem is tudom milyen csoportban vannak. Nem nézegettem annyira. Ezek vannak. Mit akartam még elmondani? Ugye 4 játékosnak ez lesz a 6. világbajnokság, ugye Ochoának, a mexikói kapusnak, Lionelnek, Cristianónak, és ki van még? Modric hányszor jelentette már be, hogy visszavonul? Innen, onnan. A Reáltól elköszön nem olyan régen, aztán utána volt egy nyári felkészülés, ott játszott. Szerettem, meg bár nem játszott soha olyan csapatban, hogy szeressem, de lehetne már egy kicsit pihenni neki? Egyébként ami érdekes még, hogy a belgákra 35-ös szorzó van, a horvátokra is 70 körül. Úgyhogy ő nekik ez így nem fogja elvileg kiadni, de meglátjuk. Ugye lesznek ilyen esti 9, éjfélkor kezdődő meccsek, hajnali 3. Fiatalon még fölkeltem volna akár egy Üzbegisztán Iránra is, de most már nem. Videók mindig lesznek, így egy-egy forduló csoportkör után lesznek dolgok, és akkor szeretnélek titeket meginvitálni a általam készített játékra. Van tétje, egy tálca sört felajánlok a győztesnek. Annyit kérnék tőletek, lehetünk akárhányan, hogyha esetleg én nyerném, akkor honoráljátok már ezt a gondolatot, érted? Ami a következő. Most Gábor, ugye mondtad, hogy lesz nálatok a cégnél, de én pontos végeredményeket a csoportkörre nem tudok, és tőletek sem kérek ehhez a játékhoz. Én annyit kérnék jövő hét csütörtökig, aki részt szeretne venni a játékban, írja meg nekem azt, ugye a 48 csapatból 32 tovább jut minden csoportból az első 2, és a harmadikok közül a 12 csapatból 8 tovább jut. Úgyhogy én annyit kérnék, privát üzenetben, ez fontos kikötés, tudom, hogy van több ilyen, meg olyan beszélgetés, tehát privát üzenetben írjátok meg ezt a 32 csapatot. Minden találat 1 pontot fog érni, a kieséses szakaszban ez változni fog, erről később. És még annyit kérnék jövő hét csütörtökig, hogy tippeljünk a VB győztesre. Mindenkinek 3 tippje lehet, meg a VB gólkirályi címre is. Tehát 3 tipped lehet, de amilyen sorrendben írod le, az első tipped a legerősebb, az 10 pontot ér, a második tipped 5-öt, a harmadik tipped 2 pontot ér. Ezen kívül van fantasy, 6-an már benn vagyunk a csoportba, remélem leszünk többen is. A linket beteszem a videó alá. Nézegessük, csináljuk, készüljünk, popcornnal, sörrel, mindennel a meccsekre,
és találkozunk nem sokára, jövő héten jelentkezem. Sziasztok!